MJ DeMarco, gyorsítósáv a milliókhoz. Ismerd meg a meggazdagodás titkát, és légy gazdag életed végéig. Előszó. Egy milliómos annyira lenyűgöző, mint egy használt Toyota. Amikor bő 10 éve megírtam ezt a könyvet, fogalmam sem volt, milyen lesz a hatása. Fogalmam sem volt, hogy bezsongott olvasók teletömik a postaládámat, és gyakran a fizikai postaládámat is az átalakult életükről szóló tapasztalataikkal és izgalmas beszámolóikkal. Zömében ezek az elképesztő történetek díszítik az otthoni irodámat, bizonyítva, hogy mit érhetsz el, ha visszaveszed az irányítást a személyes pénzügyeid felett, az űrzavaros munkaerőpiac és a változékony tőzsde idején. Bár több mint 10 év telt el, de üzenete aktuálisabb, mint valaha. Az elmúlt 3 évben a pénz értéktelenebbé vált, és egyre kevesebbet vásárolnak. Soha nem gondoltam volna, hogy az egykor nagyra becsült milliómos titulus már nem jelent semmit. Ahogy mondani szoktam, egy milliómos a mai inflációs gazdaságban annyira lenyűgöző, mint egy használt Toyota Camry. Szóval szeretnék egyértelmű lenni. A könyv nem a pénzügyi függetlenség újra definiálásáról szól, hogy értelmetlen megtakarítási rendszereket, hitalapú tőzsdézést vagy takarékos folyóparti sátorban való életet hirdessen. Arról szól, hogy bőségben éljünk, megszorítások nélkül. Olyan életmódról, amelyhez már nem elég $1 millió. Más szóval, hetente 4-szer étteremben ehetsz. Az álmaid házának és az álomautóid tulajdonosa lehetsz. Beutazhatod a világot anélkül, hogy lepusztult hostelekben és olcsó Airbnb-ben szállnál meg. Igen, ez a könyv megadja a keretet és eszközöket, hogy megtanuld, hogyan érd le az életed hátralévő részét királyként. Idegörlő szegénység, csapongó költségvetés és 12 éves autó nélkül. Sajnos ahhoz, hogy királyként éljünk, sok millióra van szükség. Milliókra, amelyeket nem lehet megkeresni a középszerű életet élő emberek átlagos tanácsaival. Sajnálom, de ha pénzügyi szabadságot keresel, és kimosták az agyad, hogy azt hidd, ehhez szigorú költségvetés, fanatikus megtakarítási rituálék és türelmes tőzsdei optimizmus kellenek, az nem pénzügyi függetlenség, hanem pénzügyi rabszolgaság. A mai feje tetejére állított kultúránkban a pénzügyi aszkézis vált az új pénzügyi szabadsággá. Igen, nem lesz semmi tulajdonod, nem csinálsz semmit, nem veszel semmit, és a milliárdosok által finanszírozott globális civil szervezet szerint boldog leszel. Ne vedd be a süket dumát. A gyorsítósáv a milliókhoz még soha nem volt időszerűbb. A Lamborghini profécia valóra válik. A gyorsítósáv a milliókhoz egy réges-régi... Sample complete. Ready to continue?